A műanyag csalimitációk elterjedése forradalmasította a szelektív pontyhorgászatot. A legtöbb hazai pecás valószínűleg a különböző ízű, színű, formájú spécikon vagy spéci tárger csaliknak köszönhetően ismerkedett meg ezekkel a modern csalikkal. Mi termékfejlesztők nagy energiát fektetünk arra is, hogy a maximális fogosság mellett a lehető legkönnyebb használhatóság domináljon. Azt szeretnénk, ha minél több horgászt adathasson meg az az élmény, amelyet a kapitális alap megfogása jelent. Ha ez még viszonylag egyszerűen is kivitelezhető, akkor a siker és az elégedett pecás garantált. Engem már vár a víz, idén megmutatom a gyakorlatban, hogyan is működik ez. Ahhoz, hogy a mai horgászat témájához kanyarodhassak, érdemes néhány szót szólnom a spéci termékek szárnyalásáról. 2015 tavaszán mutattuk be a spécikont, amely kukorica formájú levegőcsali imitáció. Ez a 6 ízben elérhető csali még a sokat látott horgászokat is meglepte, fogosságával, egyszerűségével és nem utolsó sorban a gazdaságosságával. A 6 pici tégely tartalmaz annyi csali variációt, amelyek kis túlzással bárhol, bármikor lehet halat fogni. Ennek a terméknek a sikeressége olyan átütő volt, hogy kézenfekvő dolgnak tűnt további olyan csalimitációk elkészítése, amelyekkel a megnövekedett igényeket is ki tudjuk szolgálni. Spécikon használatának egy valami szabott határ, az pedig a csali mérete. Nagyobb halak szelektív horgászatához már több szemet kellett ebből a csali tüskére tűzni, ezért aztán megalkottuk a lényegesen nagyobb, óriás kukorica formájú és nagyon felhajtó erejű spécikon megát. Ebből a csaliból elég egyetlen szem a nagyobb horgó kikönnyítésére, illetve a nagyobb csali kombinációk létrehozására. Hogy a spécikon, mega is 6 olyan ízben került forgalomba, amelyek a szelektív nagyhalas horgászatok során már bizonyította. Ahhoz, hogy a nagyhalas horgászatokhoz használt nagyméretű csali kombinációk is kikönnyíthetővé váljanak, a kukorica formájú szortimentet kiegészítettük a Spéci Tiger elnevezésű tigrismogyoró utánzattal. A modern céltudatos nagyhal horgászat elképzelhetetlen tigrismogyoró nélkül, így kézenfekvő volt ennek a csalinak a megalkotása. Ahogy az eddigiek, úgy ez is 6 ízben és változatos színekben került forgalomba, a nagyhalhorgászok és a borishorgászok lenni a örömére. A nagyhalhorgászok után érdemes volt a figyelmet a finomszellékes horgászok felé fordítani, nekik alkottuk meg a spéci mangotot, ami egy csonkukac imitáció. Ez is fél tucat ízben és tégelyenként többféle színben jelent meg, így a keszekhorgászok vagy finompontyhorgászok széles repertoárban válogathatnak immár a kisebb csalik közt. Jelentős különbség az eddig megismert csalikhoz képest, hogy ennek alapanyaga a legpuhább, legrugalmasabb. Miért fontos ez? Mert ezt a csalit így akár egyből a horogra is fel lehet tűzni, hasonlóan, mint az igazi csonkukacot. A különbség csupán annyi, hogy ez ízesebb, színesebb, lebeg, és a kis halak nem tudják olyan könnyen lerángatni a horogról, mint az igazit. A spéci magotnál jött a felismerés,
hogy jó volna egy olyan nagyobb méretű, kifejezetten pontyhorgászathoz alkalmas csalit készíteni, amelyet a tégelyből kivéve azonnal horogra lehet helyezni. Olyan méretben gondolkodtunk, amely akár önmagában is fogós pontcsali lehet, és használatához tulajdonképpen nincs másra szükség. Így született meg a Spéci pellet, amely egy 12 mm-es hordóformájú csali. A tégelyből kivéve azonnal a szemet szúr a pellet imitáción lévő szilikonszár, amelynek a végén egy gyűrű található. Ez az apróság teszi igazán egyszerűen használhatóvá ezt a csalit, hiszen nincs más dolgunk, mint a megfelelő horgot kiválasztani, majd a gyűrűn átbújtatni a horog hegyét, és felhúzni a horog száráig a csalit. A csalizás művelete ennyit vesz igénybe. Na persze van még számos apróság, praktika trükk, amelyek segítségével még eredményesebben lehet használni a spéci pelletet. Ezeknek a bemutatásáért jöttem ma ide a királypontyhorgásztóra, ahol remélhetőleg néhány kapitális ponty is megkóstolja ezeket a finomságokat. Úgy látszik, hogy Fortuna a kegyébe fogadott, ugyanis mindjárt első dobásra sikerült a bokor elé úgy bejuttatnom a szereléket, hogy azt megtalálta egy ponty. Ritka az, amikor ilyen gyorsan jön az első jelentkező. Itt látják, karikában van a bot, de nagyon menne. Nem szabad engedni pedig, mert ott a bokor. Ez a Power Fighter 420-as is tud karikába tekeredni. Azt hiszem, ez jó hal lesz. Kijött a veszélyzónából, most már nem erőltetem annyira. Habár, ahogy itt körülnézek, mindenhol veszélyes a pálya. Ugyanis balra tőlem található egy komoly náttorzsás akadó végig. Víz alatt is náttorzsák vannak, úgyhogy addig nem lehetek nyugodt, ami nincs a szágban a hal. Ajaj. Fék cilipe. Feszülőd, amit fújja a szél. Ennél szebb hangok nincsenek egy horgász számára. Ott virít a szájába a csali. Megvan! Tökéletesen akadt a horog. Hideg vizelnére azért még meg tudta ezt a 8-as horgot szívni, úgyhogy elég mélyre akadt neki. Na de hát ebben nagy segítség volt ez a pillekönnyű csali, ami kikönnyítette ezt a horgot. Talán így okozunk a legkisebb sérülést a halnak, hiszen ez a vastag húsú horog, ez megült rendesen. Szép novemberi tőponty. Azért megfelelő technikával még horog lehet őket csalni egész sokáig. A PC termékek legújabb generációja is 6-10-ben kerül forgalomba. Ezek a következők. Kék fúzió, eperésméz, ananász és banán, fokhagyma és kagyló, fűszeres máj, valamint polip és tintahal. Jól látható, hogy igazán különleges, kevert ízekkel válik teljessé a paletta. Azért ezek az ízek, mert a sok ezer pontyhorgászattal töltött óra alatt ezek bizonyultak a legfogósabbnak. A széles választéknak köszönhetően biztos lesz olyan, amelyek az intenzív vizeken lesz nyerő, és olyan is, amelyek a természetes, kisebb halsűrűségű tavakon lesz eredményes. Ráadásul olyan erősek, intenzívek ezek az aromák, hogy a csalin még egy egész napos horgászat után is lehet érezni őket. Ezért is olyan fogós az összes PC termékünk. Ha már az aromákról beszéltem, érdemes egy pillantást vetni a család egyik különleges tagjára, a fűszeres májra, hogy milyen sűrű aromával van ellátva. Fontos megemlíteni, hogy a PC pellet esetében nem csak maga a csali az új, hanem a csomagolása is megújul. A vásárolói visszajelzések között találtunk olyanokat, amelyek arról számoltak be, hogy néhány esetben a spécikon vagy spécimagot termékeknél aromaszivárgás volt tapasztalható. Nos, ezt a problémát teljesen sikerült kiküszöbölnünk ezekben a tégelyekben található aromazáró dugóval. Használt egyébként roppant egyszerű, ki kell venni a tégelyből, kivenni egy szem spéci pelletet, majd ezt szépen vissza kell nyomni úgy, hogy a levegőt meg kell kipréselni belőle, teljesen lezáródik. Vissza lehet rá tenni a kupakot. Így aztán
az aromafolyás, aromaszivárgás ki van zárva. És a további jó hír azoknak, akik kedvelik a spéci termékcsaládot, hogy évközben az összes eddigi terméknél le lesz cserélve a nyomásérzékeny betét, ilyen kis dugóra, úgyhogy amint látható, odafigyeljünk a részletekre is. Megérkezett az első hala pellet fédereszt végszerelékre is. Elég lassú kapás volt. De ez már jó jel, hogy már nem csak a bokor alatt, hanem a nyíltvizen is jár a hal. 390-es Powerfighterrel horgászom ott benn. Azért ezzel a mérettel, mert ez a 70-80 méter, amit dobálok, erre bőven alkalmas ez a bot. És ez, amit látható, rugalmasságával hamar felüli a hal erejét. Szépen bólogat, lehet, hogy jobb hal lesz. Hoppá, nem is az jó hal, júj! Ott van, szép hal. Lassan méltatlankodik, de azért nyert egy kis levegőt. Nagyot szippantott az öreg ponty, elég mélyen volt a csali. Azért ez a levegőperlet kikönnyíti ám úgy ezt a horgot, hogy szinte súlytanul lebeg be a szájába. Ez azért már mutatós darab. Nagyon szép, milyen hosszú. Ú, gyönyörű hal egyébként, nem gondoltam fáztás közben, hogy ilyen nagy lesz. Nagyon szép. Hiába nem tudott ellenállni az ananászos banános csodának. Ingyenc pocska. Lefertőtlenítem a száját. Aztán engedem is útjára. Nagyon szép, nagyon örülök neki. Egy ilyen szép halat azért már öröm visszaengedni. Gyönyörű hal. Ússzál telelni, barátom. Menjél szépen. Gyönyörű szép. Mint az már többször képbe került, kétféle végszerelékkel horgászom ma is. Az egyik, az egy 30 g-os metód fett féderkosár, amellyel odadobálok a nádfal elé. Ez a keresőbotom. A 35 g-os pellet féderkosárral kombinált végszerelékkel pedig a tó közepét célzom, ahol a legmélyebb a víz, azt kiakasztottam, és mindig egy pontba dobálok. Spéci pelletet azoknak ajánljuk, akik szeretik a szelektív nagypontyhorgászatot. Ugyanis mind a csali mérete, mind pedig a felhajtó ereje megköveteli a viszonylag nagyméretű, vastagkúsú horgok használatát. Én a következő méreteket ajánlom ebből. Ezeket a gamakacsú típusú horgokat használom 6-os és 8-as méretben. A Specialist RX és a Specialist R már kellően vastagkúsúak és nagyok ahhoz, hogy lent tartsák ezt a csalit. Hú, kapásom van! Ez aztán viszi. Egy újabb nagy harcos van a horgon. Ezúttal a metód szerelék sült el. Úgy látom, hogy rutinos játékos, mert egyből bevette az irányt a dalsarokba. Úgy érzem, hogy valami akadót is talált. Jól van, kifordult. Azért az erősebb felszerelés, meg a nagyobb horog ilyenkor jól jön. Ilyen, hogyha nagy halra horgászunk, akkor nincs értelme túlfinomítani a dolgokat, mert abból több bosszúság lesz, mint amely haszna van. Próbára tesz. Küzd a végsőkig ő is. Azért még messze van a téli vízhőfok, de már 10 fok alatt van, illetve 10 fok körül van a vízhőmérséklet. Azért ennek ellenére még jó menne. A
Nagyon szépen dolgozik ez a 420-as extra heavy bot. Ez már méltó ellenfélnek is. Megvan! Ez az. Na, ezekről a pontyokról híres a királypont horgásztó. Tökéletes akadás megint. Mi érdekes, hogy már sokadik halamat fogom ugyanezzel a pelettel. Kezelés minden nélkül, csak porokszabadítás után visszagyúrom a kosárba, visszadobom, és ugyanúgy elhúzom, mint először venném ki az aromából. Nagyon jó megmaradnak az ízek ezen a csalin. Másik érdekesség ezen a halon, hogy látszik, hogy már bandáznak össze, és keresik a tó mélyebb részeit, amelyek lehet, hogy iszaposak. Így, amikor megsimogatom őket, látszik, hogy szinte vastagon van rajtuk ez az iszap réteg. És ami a legjobb, hogy ilyenkor is foghatóak, ha jó helyen, jó csalival és jó taktikával próbálkozunk. Na, lássuk ezt a szépséget. Van ásúlya. Gyönyörű, szép, hibátlan tőponty. Csodálatos hal. Mondta nekem a tógazda reggel, hogy ő érzi, hogy fogunk ma szép nagy halakat. Úgy látszik, a proféta szól belőle. És nem csak a jó szokásos tógazdai vigasztalás, hogy na, lesz itt nagy hal. Itt tényleg van nagy hal. Szóval ott tartottam, hogy ezekkel a horogokkal lehet a megfelelő pozícióban felkínálni a csalit. Viszont erre van több lehetőség, több módozat, ezeket fogom most megmutatni. A legegyszerűbb módszer, fel kell tűzni a horogra. Ez nem kell más tenni, mint kivenni a tégelyből egy szemet, és a szilikon karikába bele kell szúrni a horgot, és kész is. Ez a csalizási módszer nagyjából 5 másodpercet vett igénybe. Tehát akik eddig idegenkedtek az ilyen csalimitációk használatától azért, mert nem szedték a csalitüskét vagy a hajszállőkét, hát íme, most már ők is találnak megfelelő alternatívát ahhoz, hogy ezt használhassák. Jó tanácsként mondom, hogy minden csalizás után történjék az bárhogy, érdemes ellenőrizni a csalit, hogy lemerül a fenékre, vagy fenntartja a imitáció. Mint az látható, ez tökéletesen merül, éppen hogy lent tartja a horog a fenéken. Az ananász és banán típusú csalinál szépen látszódik, ahogy a csali ezt a fluoreszkáló aromát kibocsátja. Ez mind egy vizuális ingert is ad a csalinak. Azoknak, akik kisebb horoggal szeretnék használni a spéci pelletet, ajánlom a csalitüskés csalizást, hiszen így ez a 10 mm-es kis tüske lesúlyozza annyira a pelletet, hogy a kisebb horog sem fog felemelkedni a fenéktől. Ehhez mindössze annyit kell tenni, hogy a spéci pelletről ezt a szilikon szárat egy határozott mozdulattal letépjük, és már lehet is rátűzni a csalitüskére. Tökéletes. Érdemes ezt is megnézni vízben, hogy lemerül-e. Látszik, hogy szép lassan merül le. Ez aztán a kikönnyített faltapontnak. Ahogy minden puha és félkemény csalit, úgy a spéci pelletet is lehet hajszállőkére fűzni. Ez nem kell más tenni, mint hogy ezt a kis fület letépjük. És ha önmagában akarjuk ezt felkínálni, akkor hosszában célszerű felfűzni. Ha viszont csali kombinációk elemeként, akkor a legjobb, hogyha keresztbe szúrjuk át rajta a fűzőtűt, majd jöhet a kikönnyítésre váró nagyobb peletszem, és ezt fűzzük rá a hajszál előkére, majd lezárom egy stopperrel, alulról célszerű ezt rögzíteni, így, és már kész is a csali kombináció. Attól függetlenül, hogy ez milyen nagy méretű csali, ne ijesszem meg senkit, hiszen a spéci pellet ezt is kikönnyíti. We'll be right back.
megtartja a botot. Lehet, hogy megjött a nagy halunk. Jó elhúzós kapásra vágtam be. Úgy is maradt a bot. Azóta nem sok zsinort nyertem, de ő viszont erősen megy ki oldalra. Annyira lassan lomhán mozog. Tekintét parancsoló. Csak apránként tudom becsalni a zsinort tőle. Ott van fönt, huha. Ez nagy hal. Nem meglepő, hogy itt is szeretik az ananászos íztahalat. Ez ananászos banános csali, ez minden várakozásomat felülmúlta. Ez a hal, ez úgy vette fel ezt a csalit, hogy a dobozból kivettem. Ráhúztam a porogra a szilikonszárral. Tenni egyszerűbb kell. Lassan megpróbálom a merítő közelébe húzni. Nem szeretném, ha itt a végjátékba jönnék ki vesztesen ebből a csatából. A legbosszantóbb, amikor itt megy el a hal, amikor már láttuk. Van még tartalék az öregnek. Az ilyen halak és az ilyen hosszú csaták miatt kell az a 6-os-8-as horog. Azért, ha az megakad, biztonságosan lehet vele fárasztani. Jön már az öreg tőpont ide. Azt a befér bele! Ez igen. Ez a királypont horgásztó királya. Itt van a szájában, elég jó, meg beakadt neki a horog. Íme a csali. Hiába. Megmondom őszintén, ilyen egyszerű csalizással még nem fogtam ilyen méretű pontyot. De hát a kép magáért beszél. Íz lett neki a csali, és ez a lényeg. Na hát, neki azért már van súlya. Jó megszedte a pocakját télire. Gyönyörű szép tőpont. Ebben a csípős novemberi szembeszélben azért az ilyen hal feltölt melegséggel. Nagyon örülök neki. Mivel célzottan nagy halra horgászom, evidens, hogy olyan etetőanyaggal készültem, amellyel fel tudom magamra hívni a pontyok figyelmét. A mikropelletekkel dúsított, rendkívül magas férjetartalmú Top Method Brutaliver kézenfekvő választásnak tűnt. Ez a már korábban bemutatott csalogatóanyag akár önmagában is megfelelt volna erre a célra, ám én még tartalmasabbá tettem. Ennek az volt az oka, hogy ebben a tóban halak nagyon jól vannak tartva. A bojlis kollégák napokig tartó folyamatos etetése szinte állandóan terített asztalként várja a pontyokat. Féderbottal, féderkosárral egyszerűen lehetetlen annyit bejuttatni, hogy felvegyük ezzel a versenyt. Ám azt megtehetjük, hogy kis mennyiségben olyan csalogatóanyagot adunk a halak számára, amire felfigyelnek. Éppen ezért kevertem a Brutaliverhez fél zacskó Record Carp Stick Mix fekete tintahalat. Ez a kifejezetten nehéz, durvára őrölt, darabos, nagy szemcséket tartalmazó, rendkívül tápanyagdús etetőanyag is 2017-ben kerül majd forgalomba. Az etetőanyag keverékemet egy kevés CSL tuning tengerkincse hideg vízaromával tettem még csábítóbbá, hiszen a vízhőmérséklete már 10 Celsius foktól hidegebb. Ez annyira tartalmas és intenzív keverék, hogy elképzelhetetlen, hogy a kapitális pontyok kikerüljék ezt. Ja, és újfent felhívnám a figyelmet arra, hogy a jóból nem kell sok. Ezt a mai horgászatot másfél zacskó etetőanyaggal oldom meg. Igaz, nem egy gyors, pörgős horgászat a mai. Célom az, hogy minél több nagy testű halat fogja. Abban biztos vagyok, hogy ez a nehéz etetőanyag a bedobás után egy órával is még ott lesz a kosárba, vagy a kosár körül, és utat mutat a későn érkező, termetesebb halaknak is.
Úgy érzem, hogy a nap búcsú hala van a horgon. Kifejezetten nagyokat bólint a bot, ahogy forog. Ráadásul úszik keresztbe, az mindig nagy halat sejtett. Aztán, hogy ez 5 vagy 15 kilós, az már csak a szerencsém múlik, hogy melyik találta meg a csalit. Szép kis duci pikkelyes. Alulbecsültem ezt a halat. Ötösnek néztem, de annál jóval nagyobb. De csalóka volt! Hó! Nem tett jót a derekamnak, hogy beleemeltem. Hó! Hát ez 10x5 van, az biztos. Sose tévedjek ennél nagyobbat. Ez az esővel párosuló szél, ez igen kellemetlen volt. De lám-lám azért csak hozott meglepetést ez az időjárás változás. Gyönyörű szép tőpont. Ez meglepet most engem. Íme a mai nap búcsúhala. Mint említettem, nagyon sok fortélyt és trükköt kell bevetni ahhoz, hogy az ilyen tavakban lakó szép pontyokat horogra csalhassuk. Remélem ebben a filmben találtak olyan hasznos dolgokat, amely hozzásegítheti önöket életük hala megfogásához. Sok sikert kívánok hozzá!